Sziasztok! Kedves testvéreim, barátaim! Egy örömteli dolgot szeretnék veletek megosztani. És pedig a tegnap egy gondokkal terhelt napon volt, mindent beleértve, mások problémáit is a nyakamba véve, és a sajátjaim is terheltek. Mind anyagi dolgok, és mind földi dolgokkal. Ez mind tegnap feszültséget és idegeskedést vont maga után. De az este úgy feküdtem le, hogy már nem voltam képes befogadni más problémákat sem, és az volt a kérésem az atyámhoz, hogy szabadítson meg ezektől a gondoktól, mert rettentően nyomasztóak. És az éjszaka kaptam egy álmot. A testvérem 2008-ban hunyt el, nem ez a lényeg, elhunyt személy. Számomra egy nagyon kedves személy volt, és vele álmodtam, hogy mindenféle problémát, de nem csak problémát, hanem mindenféle földi dolgot kezdtem neki mondani, hogy rég nem találkoztunk, és képzeld el, kedves bátyám, mik történtek velem, ezt mind álmomban kezdtem neki mondani, és soroltam a problémákat, de mondom, nem csak a problémáimat, hanem a földi dolgokat, hogy kivel mi történt. És ahogy mondtam, ő nem csinált mást az álmomban, mint minden ilyen dologra kedvesen mosolygott. Csak egy mosolyt. Mindenre. Az, hogy ő itt volt velem álmomban, az okkultizmus lenne, ezt állítanom, hanem egy olyan személyt adott az én jó atyám, aki közel állt a szívemhez, lelkemhez, és ahogy soroltam ezeket a földi dolgokat, ahogy ő mosolygott velem szembe, azt éreztem, ezeket mind itt fogod hagyni. Ezekkel ne foglalkozz olyan mélyen, nem kell annyira komolyan venni a dolgokat. És képzeld el, hogyha azt panaszolod, hogy nincs elég pénzed, és csak kapsz egy mosolyt. És mi van vele? Nincs elég pénzed. Arra lesz, amire kell. Vagy romokban van a házasságod. Kapsz egy mosolyt. És azokat mind itt hagyod. Nem konkrétan ezek voltak az én problémáim. Én csak egy örömteli dolgot, pillanatot, jelzést, üzenetet szeretnék ezzel átadni mindannyiatoknak, hogy a Jézus, ahogy mondta, a kincseket a mennybe gyűjtsétek, a földi dolgokat ne vegyétek annyira komolyan. Sziasztok!